Ugye tudjátok, hogy a Gábor a Skorpióban hosszú-hosszú éveken keresztül gitározott, és gitározik, hiszen a Skorpió együttes nem szűnt meg, az létezik. És a Skorpió együttesnek volt egy slágere, ami én azt gondolom, hogy a legnagyobb sláger volt. Nem csak Magyarországon, hanem még Németországban is meg én azt gondolom, hogy nagyon sok helyen is biztos, hogy ismeritek. Ezt a Gábor írta, Gábor énekelte, Gábor gitározta, Gábor mindent a Gábor csinál, és ez most a Gábor ezt egyedül, majdnem egyedül el fogja nektek énekelni. Talán, hogy nap után, minden nap délután eljött a dédapám. Mesélt ilyet, mesélt olyat, mesélt sok csodát, igen, mesélt sok csodát, lódított is talán. Kisfiam, így szólt hozzám a dédapám, jöjj velem, hagyjuk itt a város zaját, jöjj velem, mesélek megint sok-sok csodát, elmegyünk, s úgy leszünk, mint két jó barát. Arról mesélt, az volt a szép, mikor lavolják, régen mikor lavolják, s a nőknek úgy imponál. Mondtam nekem, hogy belé esett egy szőke hajulány, s ez a szőke hajulány lett az én dédanyám. Kisfiam, így szólt hozzám a dédapám, jöjj velem, hagyjuk itt a város zaját, jöjj velem, mesélek megint sok-sok csodát, elmegyünk, s úgy leszünk, mint két jó barát. Kisfiam, így szólt hozzám a dédapám, jöjj velem, hagyjuk itt a város zaját, jöjj velem, mesélek megint sok-sok csodát, elmegyünk, s úgy leszünk, mint két jó barát. Kisfiam, így szólt hozzám a dédapám, jöjj velem, hagyjuk itt a város zaját, jöjj velem, mesélek megint sok-sok csodát, elmegyünk, s úgy leszünk, mint két jó barát. Vártam megint, hogy újra vigyen, de nem jött többé már, sajnos nem jött többé már. Érte jött a